Hát, szeretettel üdvözlök mindenkit a Fable The Lost Captors-nek a végigjátszásában. Pontosabban. Hát igen. Azért nem játszunk amnéziával, mert egy szar. Ennyi. És nem fogom végignézni bemutatót, mert ez egy szar. Köszönöm. New profile. Default, nem? Hát, a VHSD kamera, már jó. Aha, new game, köszönöm. Hát igen, ugye hát igaz, sajnos angol, de úgy nagyjából fogom érteni. Úristen! Ajajajajaj, ezt nem fogjuk. Nagyon szó. Jó, leszállom, ez kurva szó. Na. Gyerekként ébredt, és... Kurva nagy kesztyű. Hát igen. Meg a cipőm is egyébként kurva nagy, de mindegy. A srácot, akivel mi vagyunk, a főszereplőt, azt végig fogjuk követni. Most papucs van rajta. Végig fogjuk követni teljesen a felnőtt koráig. Most nem tudom hány éves, de azt hiszem 30 vagy 40 évesig fogjuk végigkövetni. Most az volt, hogy... Vagy megnézzük hány éves. Hero status. Nem lehet. Jó, mindegy. Arról volt szó, hogy ma van a hugunk születésnapja, és elfelejtettünk neki venni. Rosie, ő a hugunk, és elfelejtettünk neki venni cuccot. De mivel ez nagyon vicces ez a játék, ezért ilyent is lehet. És ezért nagyon meg fognak utálni a állatvédők, de egyébként kurvára nem zavar. Felrúgom. Azt is! Csak azért is! Menj innen! Jó, játszunk. Hello lad! Csokit fogunk kapni. Ugye amit végül. Valamire rámentünk. Elbasztam. Hopp, vissza. Most igazából már el is felejtettem, hogy hova kell menni. Most talán hugunkhoz kell menni. Nem, mert ő itt van. Apánkhoz vissza. Ja. Nem tudom. Jó. Akkor fejbe rúglak. Your dated father. You never... Jó. Fel lehet itt menni? Fel hát. Mekkora menő már. De nem jó, hogy elfelejtettem, hogy kell. Oh, right! You got little ruffian. Ja, igen. Van, na! Bocs! Valót pofán baszlak. Ahhoz kell menni. Azt hiszem. De ez oké. Don't you worry. Ja nem, most a hugunkhoz kell menni, de hülye vagyok. Aki nem az volt az a paraszt, hanem valahol itt lesz. Nem veszel észre, köszönöm. Aki ott játszik. Ott. Hello! Szia! Hugocskám. Hello little brother! Ez már milyen? Jó, kösz, paraszt. Most vissza kell futni apánkhoz, vagy nem tudom. Ja, tényleg lehet sprintelni.
Tejbe. Tab. Szevasz haver. Gyere. God comes. Nincsen pénzem, hogy szop ki. Jó van ma. Ugye gyerek. Őzék alatt. Mi? Akkor így futsz, akkor lehetne valami zenei aláfestés, hogy ne legyen unalmas. Jó. Akkor teszünk be zenei aláfestést. Hogy ők egy elmének ne legyen unalmas. Meg unalmas, csak mondom, bazd meg. Mi? Nem nekem lesz unalmas, csak mondom, bazd meg. Hová? Nem kell bazd meg az imádom. De tudom is, hogy mit fog betenni. Méghozzá. A kedvenc zenémet. Na, megjöttünk. Kikapcsolhatsz. Köszönöm. Megjöttünk, öreg. Add ide! Add ide! Nem kaptunk pénzt. És akkor mi van? Jó, amíg kitalálom, addig zenei aláfestés megy, és gondolkodok. Hát azt mondjuk, hogy adok. 15. Beszélek az öreggel. Megvan. Get him off, please wait. Head. Na. Segítenem kell ennek a rohadéknak, mert ugye a kisebbet veri, és ezért a kurva anyádat. 2 belevertem és meghalt. Hát te aztán rohadt erős vagy. Ez meg köcsög. There, fire, teddy bear. Jó. Kaptam egy jó tulajdonságot, és 2 rosszat, de jó nekem. Narwhals. Srácok, az a küldetés, hogy ezt a kis rohadékot, szó szerint mondom, rohadék, meg vigyelni kell rá, és mivel közben nekünk ugat ez a kis köcsök, hogy csináljunk már valami rosszat, meg hogy mekkora jó lenne, meg ez a cucc, itt tele van kajával, meg értékes cuccokkal, ő közben nekünk ugatja, hogy mi ne kapjunk pénzt. De, mivel mi erősek vagyunk, ezért szétbaszom a fejét, egyébként nem. Ezért inkább rugdosok egy kacsát. Az csirke. Az csirke. Igen. Akkor jó szórakozás. Mindegy. Szétüssünk egyet? Ne. Jöhetne már apja, mert bebaszok neki egyet. Jó, addig, jó, ott fut. Be akartam kapcsolni itt a zenémet. Hey haver. Itt! Excellent! Thanks lad! You done me well big hour. Oké, jó van. Pénzt nem kaptam! Hát te mekkora egy bunkó vagy, komolyan mondom. Most. Ja, igen, addig bejön a zene, amíg én gondolkodom. What? Ja, igen. Ugye, most meg, akivel előbb beszéltünk, az egy
Hát ez nagyon, hát már régebb óta volt. Azzal a nővel beszéltünk, és ugye mondta, hogy kémkedjünk a férje után, és meg is volt rá az oka, mert itt már ott valami rohadékkal, ribanccal. És most nekünk ajánlani fog némi kis pénzt, ami ugye befolyásolja a játék végét, hogy jók vagy rosszak leszünk, ezért én viszont kéne pénz. De nem, én nem fogom elfogadni. Köszönöm. És még így is azt mondja, hogy nehogy már legyen valami, nem, akkor legalább ne szóljak neki, meg bla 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 bla. Egyébként ha elfogadtuk volna pénzt, akkor is szólhatunk volna neki, de akkor sokkal több rosszat kapunk, mint jót. Szóval nem nagyon megéri. Éri meg, bocsánat. Szólunk a ribancnak, hogy hello, megcsal a rohadék pasid. Mine? What's that? Who's bored? You have. Thanks, you're sweet. És pénzt persze nem adsz. Kösz, bazd meg! Whee! Figyeld, hogy nyugodni fog vele, ja Isten, ezt imádani fogom. Hallod, te milyen geci gyorsan futsz már? A melled meg nem lobog, ügyes vagy. What is a te nem futsz el, te rohadék. Nem futszol? Ma megöllek. És nem is kapok rossz pontot, mekkora jó ez. Nem futsz el! Jó, mindegy. Még mindig nincs elég pénzünk. Most azt hiszem lesz már. Az volt a küldetésünk, hogy rohadjál meg, hogy igen. Köszönöm! Jó fej vagy, öreg. Kaptam 4 dollárt! Inkább aranynak mondom. Mondom aranynak. Kaptam 4 aranyat. Ami kurvára nem sok pénz ebbe a hülye játékba. Relax switch. Igen, a rohadt kurva anyát kérek. Köszönöm! A büdös csokoládédat, te köcsög állat. Te olyan kurva anyád, az vakarod a fejed, tetves vagy? Nem veszel észre. Köszönöm. Amúgy tuti észrevett, mert flashet utána, mint nem látott volna még fehér embert a fák a geci. Hello, szia, szevasz, van nálatok terasz? Igen, odaadom, bazd meg, nem, megeszem. My dream, my home. Jaj, mi lesz most? Igen. Wait, most fognak jönni a banditák. Igen, ez durva lesz. Vigyázz, öreg! Viszont. Happened! Ja, te is a legjobb óvóhelyet találod. Persze nem látnak. Hogy látnának meg, hagyjam el. Nem látnak meg. Nem látnak meg. Az... Jaj, de jó. Ez hihetetlen. Mindegy. A banditák letámadták a várost. Jó, én röviden elmondom, mert ez kurva hosszú. Igen. Letámadták a várost, és amint látjátok, ugye megöltek mindenkit, és felgyújtottak mindent. Nagyjából erről fog szólni, hogy egy Chávez el fog minket vinni egy rendhez, és egy várban fogunk élni. Ott növekedünk. Ugye, hát igen, ennyi. Jó, akkor hát nem tudom, szerintem végignézem, mert azért hát igen, látjuk az apánkat. Hallottan, ez nem semmiképp nem tesz jót nekünk. Hát jön egy bandita, igen, és most jön a csávó, aki hátulról megölte a rohadékot. Ő fog elvinni minket egy klánba, vagy nem is erődöt mondtam, vagy mit mondtam, nem tudom. Mindegy, ezen túl klán lesz. Elvisz minket egy klánhoz, amit fúj, és teleportáltunk, ezért ki fogja okádni. És ugye mi azt hiszük, hogy valami rohadék, de nem. Ő jó fej. Na, én úgy érzem, hogy
ennyi lett volna, várjál. Még végignézzük ezt, és utána szerintem ennyi volt a mai rész, mert igazából hát ennyi időnk volt. Második résszel jövünk, amit megbeszéltem asszisztensemmel. Nézzétek végig, addig is én elköszönöm. Sziasztok! Elköszönök. Sziasztok!